Üdvözletem mindenkinek itt újra, Grad, nagyon hosszú kihagyás után. Igaz, de itt vagyok. Megkeresett engem a Geek Buying, hogy promotálnának, és mutassak be nekik pár terméket. A legelső termék, mint ahogy a címben is láthattátok, egy Onbernic RG351P-s úgymond kézi konzol. És hát így néz ki maga a kézi konzol, ilyen kis mini. Majd később bemutatom jobban. Most megmutatom azt, hogy mik vannak a dobozban. Van egy töltőkábel, egy Type-C-s töltőkábel, egy használati útmutató, illetve a védő fóliák, meg a védő dolgok, amik rajta voltak. Amit tudni kell róla, azt hirtelen felolvasom, hirtelen elindulásból. A CPU-ja egy RK3326-os 4 magos 1,5 GHz-es Mali G31-es MP2-es GPU, DDR3L 1 GB-os RAM van benne, és amit küldenek hozzá, az egy 64 GB-os memóriakártya. A kijelző egy 3,5 incses 320x480-as IPS kijelző, Oka All Fit Screen, most ezt magyarra nem fogom lefordítani, már nem tudom. Az aksia egy 3500 milliamperes aksi, ami 8 órát képes kitartani. Nem tudom, hogy ez mennyire valós, mert még olyan sokat nem játszottam bele, hogy 8 órát egy huzamban. És TF kártyát, egy microSD-t tud kezelni egészen 256 GB-ig. Gyorsan így magát a konzolt körbe mutatom. Itt a tetején van kettő darab microUSB-s microUSB-s Type-C-s bemenet. Itt ez a kettő, van egy fülhallgató, check dugó bemenet. L1, L2, R1, R2 gombok. Itt van alul a memóriakártya, kettő darab hangszóró, ami nagyon jó hangzást biztosít, sztereó hangzást még hozzá. Itt van oldalt a hangerő, szabályozó és a ki-bekapcsoló gomb. Kettő darab joystick, egy D-pad és a XYZ meg mit tudom én mi. Körnézet háromszög, amik átlagban a konzoloknak a joystickján képesek megjelenítődni. Még mindig nem tanultam meg amúgy beszélni, de próbálkozok. Nehéz dolog. Start, meg egy select gomb. Nagyon sokfajta konzolt el tud úgymond vinni. Gyorsan felolvasom. Nintendo DS, Final Burn Neo. Mondjuk olyan konzollal nem is találkoztam még. MAME, MAME. Wondersven Color. Capcom 1 Play System. Capcom 2, Capcom 3. MSX PC Engine. Nintendo Game Boy, Super Nintendo, Nintendo 64. Game Boy Color, Game Boy Advance, Open Bore, Sega, Game Gear. Sega Mega Drive, Dreamcast, Neo Geo Pocket, PlayStation és PSP, amit tud futtatni. Ugye alapból kapjuk hozzá a memóriakártyát, amin alapjáraton van valami 5-600 játék. Úgy azért PS1-es, PSP-s játékokat néztem meg többnyire. Azok közül a GTA-t egy kicsit FPS droppal tudja futtatni,
Azonban a Dino Crisis 2-t, a Tenchu-t próbáltam meg, ezek mind akadás nélkül mennek, illetve a, várjál egy kicsit mindjárt, Fighting Force, azt végig is játszottam már rajta. Úgyhogy azt tudom mondani, hogy kb. Ilyen egy és fél óra játék után annyira bezsibbadt a kezem, de ekkora kezem van, úgyhogy ez a kis készülék elég kicsi az én kezemhez képest, és azért begörcsölt egy picit. De majd ezt a Gran Turismo-t, meg mit tudom én, Medal of Honor van rajta, Mortal Kombat, Silent Hill, Spider-Man, Tomb Raider, Twisted Metal, hát nagyon sok játék, Crash Bandicoot-tól elkezdve mindenféle fajta. És hogyha ez nem lenne elég, ez a játékmennyiség, akkor ti is tudtok rátölteni. Ugyanúgy a microSD-re rámásolva a számítógépről beletenni a mappába, és akkor ugyanúgy el tudja futtatni akármilyen PlayStation-os, Nintendo-s, amit felsoroltam azok közül, játékok közül, akármit el tud futtatni. Úgyhogy ez az ár ahhoz képest szerintem nagyon megéri. És háromfajta szín változatba lehet elérni, fekete, lila és fehér. Még ezt azért hozzá szerettem volna fűzni, úgyhogy köszönöm szépen a Geekbuying-nak, hogy eljuttatták hozzám ezt a kis konzolkát. Én nagyon meg vagyok vele elégedve, úgyhogy aki szeretné megvásárolni, itt a leírásba odarakom a linket. És köszönöm szépen. A viszontlátás.